Át lehet rendeződni esetleg, aki az első sorból szeretne, akkor most már nem várunk tovább, úgyhogy itt a magas fiatal ember mögött, akik ülnek. Nem, senki oldalról, orkán nem jött az előre, senki. Mindenki azt lesz, hogy mikor tud kimenni. Nem lehet innen csak úgy észrevétlenül kimenni. De szeretettel köszöntök, hogy amíg a kollégák bevonulnak észrevétlenül, kedves kollégák, addig én beszélek. A Pilinszki estünket játsszuk ma másodszor, és érdekes módon tavaly is nem szándékoltan a nagy koncert utánra a Pilinszki est volt az első estünk, amit új költő művei dolgoztunk fel, és idén is a koncert utánra került a Pilinszki. Ez egy ilyen érdekesség. És szeretném bemutatni vendégeinket, akik most az Alapgárdán kívül a Népszínház Magyar Társulatának színészei, és a most már ilyen nagyképpen mondhatom, a Karc zenekar alapján kívül még ma este részt vesznek az estben. Ez Vattai Ágnes, kedves kolléganőnk. Nem fiatal korszobában Varga Tamás kollégám. Majd a zenekar erősíti a harmonikája, hogy elbújt Vörös Csongor. Cseresznyi is kert volt az első adás, amiben játszottál, ugye Csongi? Igen, és azóta itt kísér bennünket, és hát a zenekarra is beszáll majd két dal erejéig. A múltkori Pilinszki estet is úgy kezdtük, hogy kolléganőnk Bíró Timi, akit most szintén nem látok, de aha, ott van. Hát ő írogat szabad idejében, hát ha megérik egyszer egy kötet is, és az elmúlt Pilinszki estre is ő írt egy saját verset Pilinszkiről, illetve Pilinszki által ihletve, és arra kértem őt, hogy ezt a verset olvassa fel a mai est előtt is, és ő azt mondta, hogy rendben, és azt hiszem, hogy ma reggel írt nekem egy üzenetet, hogy Zsuzsa, én írtam egy újat, jó? Úgyhogy most az új versét hallhatjuk Timinek, és utána belevágunk az estbe. Mesztelen sötétségben kímélem az eget. Tekintetemben langyos haldoklás keres magának helyet. Egyetlen csillagom a cigarettám tüze. A napsugarak óvatosan kikerülnek. Odu nélküli vadállat vagyok a hűségben. A Bibliát, az imákba foglalt kést mágasomra teszem. Hiszek. De már nem tudom megmondani, miben. Az árvaházak puha vajas kenyerében. A tengerben összesimuló szerelmes testekben. Talán csak a téli kabát melegében. Minden falatnyi élet odakozmált műszítés a szívedében. Visszafordíthatatlanul meghalt anyám. És én csak bolyongok köztetek. Levegőt is csak közönyből veszek. Elfáradt száj, nem csókol, nem beszél. Mély szelek költöztek belém. Irodalmi kávéház Pilinszki Jánossal. Mert elhagyatnak akkor mindenek. Külön kerül az egeké,
és örökre a világ végi esett földeké, és megint külön a kutyaólak csöndje. A levegőben menekvő madárhagy. És látni fogjuk a kelő napot, mint tébolyult pupilla néma, és mint figyelő vadállat oly nyugodt. De virrasztván a számkivettetésben, mert nem alhatom akkor éjszaka, hányódom én, mint ezer levelével, és szólok én, mint éjbűn a fa. Ismeritek az évek vonulását? Az évekét a gyűrött földeken? És értitek a múlandóság láncát? Ismeritek törődött kézfejen? És tudjátok-e nevét az árvaságnak? És tudjátok-e, miféle fájdalom tapossa itt az örökös sötétet, hasadt patákon, hártyás lábakon? A sötétet, a hideget, a gödröt, a rézsút forduló fegyenc fejet. Ismeritek a dermet vájukat, a mélyvilági kint. Ismeritek? Feljött a nap. Vesszőnyi fák sötéten a haragos ég infravörösében. Így indulok. Szemközt a pusztulással. Egy ember lépked hangtalan. Nincs semmije. Árnyéka van. Meg botja van. Meg rabruhája van. Ezért tanultam járni. Ezekért a kései keserű léptekért. És majd este lesz, és rám kövül sarával az éjszaka, és én hunyt pillák alatt is őrzöm-e vonulást. E lázas ágakat és fácskákat, levelenként a forró kicsi erdőt. Valamikor a paradicsom állt itt. Lázálomban őrjítő fájdalom hallani örökké fájt. Haza akartam. Hazajutni végül, ahogy megjött ő is a Bibliában. Irtóztató árnyom az udvaron, törődött csönd, öreg szülők a házban, és már jönnek is, már hívnak is szegények, már sírnak is, ölelnek botladozva. Visszafogad az ősi rend. Kikönyöklök a szeles csillagokra. Csak most az egyszer szólhatnék vélet, kit annyira szerettem. Év az évre, s nem lankadtam mondani, mint kisgyerek sír deszkarésbe, a már-már elfúló reményt, hogy megjövök és megtalállak. Torkommal lüktet közeled. Riadt vagyok, mint egy vadállat. Szavaidat, az emberi beszédet én nem beszélem. Élnek madarak, kik szívszakadva menekülnek mostan az ég alatt. A tüzes ég alatt. Izzó mezőbe tűzdelt árva lécek, és mozdulatlan égő ketrecek. Nem értem én az emberi beszédet, és nem beszélem a te nyelvedet. Hazátlanabb az én szavam a szónál. Nincs is szavam. Iszonyú terhe omlik alá a levegőn. Hangokat ad egy torony teste. Sehol se vagy. Mi üres a világ. Egy kerti szék, egy kínfelett nyugágy. Éles kövek közt árnyékom csörömpöl. Fáradt vagyok. Kimeredek a földből. Látja Isten, hogy állok a napon. Látja árnyam kövön és kerítésen. Levegő nélkül látja állani árnyékomat a levegőtlen brésben. Addigra én már, mint kő vagyok. Halott redő. Ezer robátka rajza. Egy jó tenyérnyi törmelék addigra már a teremtmények arca. És könnyhelyen az arcokon a ráncok. Csorog alá. Sorog az üres árok.
hallgató. Nem is tudom, miért vezeklek. Itt minden sziszenő talán. Ne fusson el, kérem a parton. Süppet parton, rám talál. Az itt hagyott. Nem is tudom, miért vezetlek. Inkább csitítsd a szenvedést. Csukott szemmel szoríts magadhoz. Szoríts merészen, mint a kést. Légy vak merő, ítélj tiédnek, mint voltak nem az éjszakát. Vállad segítsen, gyenge vállad. Magam már nem bírom tovább. Én nem kívántam megszületni, a semmi szült és szoktatott. Szeres sötéten és kegyetlen, mint halottját, az itt hagyott. Várok, hogyha váradsz, ne gyere, terelsz. Maradék szemérmem némasága ez. Úgy se hallanád meg hangot, ha adok. Sűrű panaszommal jobb, ha hallgatok. Tűrök és törődöm engedékenyen. Mint Izsák az atyát, én sem kérdezem, mi végre sanyargatsz. Teszem szótalan, szófogadó szolga, ami hátra van. Keserűségemre úgy sincs felelet. Minek adtál ennem, ha nem eleget? Miért vakítottál annyi nappalon, ha már ragyogásod nem lehet napon? Halálom után majd örök öleden, fölpanaszlom akkor, mit tettél velem. Karjaid között végre kisírom magam, csillapíthatatlan sírok, hangosan. Sohasem szerettél, nem volt pillanat. Ennem is, ha adtál soha magadat.
örökön-örökké sírok, amiért annyit dideregtem, érted? Magamért. Vége érhetetlen zokogok veled, amint szorításod egyre hevesebb, amint ölelésem egyre szorosabb, egyre boldogabb és boldogtalanabb. Ez a világ nem az én világom. Csupán a testem kényszere, hogy egyre beljebb, mint a félre kirakodom beleiben. Így táplálkozom a halállal. És így lakik jól ő velem. De az életem még nem enyém már. Vathús nélkül a szívem. Minden teremtett elevemből a személy így ütközik ki, leplezetlen feladva hím színeit. A mindörökké ismeretlen végül így lesz otthonos, mint hervadás az őszi gondot, a pusztulás bebalsamosz. Kihűlt világ ez. Senki. És mint tetteibe hajított ócska vasár. Holtan merednek reményedni. Csillag. Még ki lehet nyitni. És be lehet zárni. Még fel lehet kötni, és le lehet várni. Még meg lehet szülni, és el lehet ásni. A folyóparton üres homokbánya. Oda hordtuk nyáron a szemetet. Villák között és kertek között suhantunk. Egy híd, egy lejtős út következett, a lóversenytér deszkakerítése, pár zökkenő az autó lassított, de mielőtt még fékezhetett volna, az első éjség már is támadott. A tömött zsákok is kidöntött vödrök. A kapaszkodó hátak terrora. A föltaszított ládák közt megindult az előzetes gyilkos cenzura. Osztozkodás a hulladék kövérén, hogy alig állt a saját rohamát a négy kézlábra ereszkedett éjség, és föllázadt és megadta magát. Belevesztek a porba és piszokba. Az egész kocsi bőgve reszketett, szívüket a moslék elkeverte és összemosta eszméletüket. A teli kannák mélyére kotorva, hogy szemük, szájuk elborult vele, belehaltak az eleven lucsokba, és föltámadtak, fejjel lefele, és visszavették falatról falatra, velük együtt végképp elveszett mámorosan az elgyötört mocsokból kikényszerített üdvösségüket. De gyönyörük csak el sem élvezett még, hogy megfogalmazott bennük a gyanú. Először a szájuk keserült el, majd a szívük lett iszonyú, szomorú. A tolongásból hirtelen kiálltak és úgy figyelték, szinte józanul. A nyomorukat eláruló mámor mint járja őket, keresztül, kasul. És eleresztve magukat egészen csak arra vártak, hogy szervei beteljesítsék. Elvégezve rajtuk a gyönyör végső tévedését. Akárhová. Csak szabadulni innét. Csak menekülni, szökni, mielőtt. Kiüldözött, hogy még felénk se nézett hozzánk, se ért a mozgó csücselék. Körös körül a mozdulatlan bánya, csak haza már. Alanta folyamon egy hajó húszadott el a közelben, hogy csupa füst lett és csupa koroma fölfutó kiállt. Át a réten, a dombokat mohószökelve át a lángoló betonra, majd a villák, a zölden visszaáradó világa, a lóversenytér deszkakerítése, a deszkatüzek sortüze után, a kertek alól kiálló hőség, s a hirtelenül ránk szakadt. Magány. A lombok színe egyszerre kiégett.
és elborult a tűzük az uton. Az arcunk is, a kezünk is sötét lett, és velünk együtt a paradicsom. Hátunk megett a kocogató kannás, a szakadozó, poros fák között. Már felmerült az alkonyati város. Frankfurt. 1945. Kilép a többiek közül. Megáll a kocka csöndben. Mint vetített kép hunyorog rabotha és fegyenc fej. Félelmetesen maga van. A pórusait látni, mindene olyan óriás, mindene oly parányi. És nincs tovább. A többi már, a többi, annyi volt csak. Elfelejtett kiáltani, mielőtt földre roskadt. És fölzúgnak a halőszínek. Hajnal fele a ravezbüki fák. És megérzik a fényt a gyökerek. És szél támad. És fölzen a világ. Mert megölhették hitvány csoltosok. És megszűnhetem dobogni szíve. Harmadnapra legyőzte a halált. Mert reszilexit, terciálni. Ha nagyon primitív szinten, például egy író leírja azt, hogy fa. Itt X-en leírják, mindenki tudja ezt a szót, hogy fa. Ha pontosan látja, illetve érzékeli azt a fát, amit leír, csak így, hogy fa, akkor az a papíron megjelenik. Ha nem, akkor nem. Na most van egyfajta, ez az a bizonyos misztikus pozíció, hogy tulajdonképpen leírás és megközelítések nélkül az egyszerű kimondás a legelemibb, és aztán már a részletezés ebből az elemi magból nyeri az erejét. Nem pedig egy gazdagsággal megközelíteni a mozdulatlan magját a dolognak. Visszatérek ahhoz a régi rögeszmémhez, hogy egy író újra és újra semmit se akar tudni, szemben egy filozófussal. Tehát egy fordított művelet, ugyanolyan intellektuális művelet, mint a filozófusé, aki a megismerésig akar eljutni, de ez irtóztató erőt kell kifejteni ahhoz, hogy újra semmit se tudjak. Hogy újra először lássam ezt a poharat. Először érintsem egy asztal. De Simon Weil például filozófus, és nála is érzed ugyanezt az irányt, hogy a megismerés fele dolgozik? Vagy na most az a furcsa, hogy az végeredmény ugyanaz. Azt hiszem, hogy egy író ezt legvégül ugyanannyit tud, mint egy filozófus a világról. Csak olyan, mint a Jákob létrája, amin az angyalok fölle közlekednek. A fölfele közlekedő angyalok épp úgy angyalok, mint a lefele közlekedők, és a küldetésük is ugyanaz. Csak azt feledném, azt a franciát, kit hajnal fele a szállásunk előtt a hátsó udvar sűrűjében láttam lopódzani, hogy szinte földbe nőtt. Körülkutatva éppen visszanézett, s hogy végre biztos rejteket talált, övé lehet a zsákmánya egészen. Akármi lesz is, nem mozdulod át. És már etten is, már falta is a répát, mit úgy lophatott rongyai alatt. Nyers marharépát evett, de a torkán még alig ért le, jött is a falat. És undorral és gyönyörrel a nyelvén az édes étel úgy találkozott, mint telhetetlen testi mámorukban a boldogok és boldogtalanok. Csak azt a testet, reszkető lapockát, a csupa csont és csupa bőr kezet, a tenyerét, mely úgy tapadt a szájra és úgy adott, hogy szinte maga is evett. Az egymás ellen keserülő szervek reménytelen és dühött szégyenét, amint a végső összetartozást is önmaguktól kell, hogy elvegyék. Csak a pillantását, azt feledném egyszer. Ha fuldokolva is, de fal tovább, és egyre mi, és mindegy, már akármit, csak enni bármit, ezt-azt, önmagát. Minek is folytassam? Őrök jöttek érte. A szomszéd fogolytáborból szökött.
és én bolyongok, mint akkor is a kertben, az itthoni kert árnyai között. A jegyzetemben nézek és idézem, csak azt feledném, azt a franciát. És a fülemből, a szememből, a számból a heves emlék forró rám kiált. Éhes vagyok! És egyszerűen érzem a halhatatlan éhséget, amit a nyomorút már réges-rég nem érez, és a földi táplálék nem csillapít. Belülem él. És egyre éhesebben. És egyre kevesebb vagyok neki. Ki ellett volna bármi jeleségen, most már a szívemet követeli. Kik fölvezetnek? Nem tudom. Kik fölvezetik? Nem tudom. Vágóhíd? Vagy vesztőhely? Nem tudom. És ki öl kit? Ember öl állatot, vagy állat embert? Nem tudom. És a zuhanás? A félreérthetetlen? És a csönd utána. Nem tudom. És a hó, a téli hó, talán száműzött tenger, Isten hallgatása, vesztőhely, télen, semmit sem tudom. Hold és nincs gyerekkor, és vőként föld nincs, anyaföld nincs, koporsó és nincs haza, nincs bölcső és nincs megvetett ágy, fejünk alá igazított halál. Milyen felemás érzések közt élünk, milyen sokféle vonzások között. Pedig zuhanunk, mint a kő, egyenesen és egyértelműen. Hányféle szégyen és képzelt dicsőség hálóiban evickélünk, pedig napra kellene teregetnünk mindazt, mi rejteni való. Milyen későn értjük meg, hogy a szemek homálya pontosabb lehet a lámpafénynél. És milyen későn látjuk meg a
világ örökös térdre roskadását. Alvó szeget a jéghideg homokban, plakát magánban ázó fellegek. Égvel hagytad a folyosón a villam. Ma ontják vére. Enni kell. Inni, enni és hányni kell. Ülni és állni kell. Beszélni és hallgatni kell. Beszélni, sétálni, vizelni, állni, ülni kell. Most elviselhető. Most másra gondolok. Most semmi sincs. Most én vagyok. Most minden van. Most tűrhetetlen. Most pedig, most és egyedül, itt és most végképp egyedül, csak te meg én. Magasba jössz. Lábad keresztbe ejtve, arcátlan elhagyod magad. Alkalmat adsz. És mintha minden rendjén lenne, a lámpa fénye majd beléd tapad. A levegő meg hosszú szálon fogait közt kibeszáll. Megtalál és kicserél az álom. Tükröd előtt fésülködöl tunyán. Vagy olvasol, vagy éppen leintesz, vagy ásítasz, vagy eszegetsz. Parázna vagy. Kétség se fér a hithez. Parázna vagy, hiszed vagy nem hiszed. Tulajdon árnyékoddal összefekszel. Mindeneket, hogy kivel, mivel. De annyi ölelésből. Hogyan merülsz fel egyszer? Végül minő medúza fő leszel. Pusztulás a lábadnál dorombol. Miért nem űzöd már odább? A pillantását keresgéled folyton, és ujjaiddal próbálgatod fogát. Lekuporodol, és alulad a párna, a halom párna fölmered, mint néma rakásból rakott mágia. A pillanatban szinte értelek. Parázna vagy. Mondom neked, parázna! Hallgass meg, a végére jutok. Te szíved alján embertelen árva. És te magad vagy, aki ezt elsőnek tudod. Megérdemelni a békés halált minden írnok, aki az éjszakában tollat fog és papír fölé hajol. Nálam a hit az majdnem egy azt mondom, hogy egy animális hit. Tulajdonképpen érettségi után én hitetlen voltam. És egy nagyon nehéz éjszaka után elmentem gyónni. És azt sose felejtem el, a Domonkosok templomába gyúntam kora hajnalban. Nem tudtam aludni egész éjjel, vártam, hogy mikor nyitják ki a kaput, és akkor hallottam, hogy kinyitják a kaput, és lementem hosszú esztendők után gyúnni. És elmondtam a bűneimet, a rács mögött nem tudom elfelejteni a pap arcát, olyan volt, mint egy tisztára mosott kavics, fiatal ember volt. És akkor befejeztem a bűneim felsorolását, azt mondta, édes fiam, magát Isten nagyon szeretheti, hogy ennyit szenvedett. Most ezután jött a háború, és ott volt egy tapasztalatom, teletöntem a hátizsákomat könyvekkel. És a könyvek kezdtek anakronisztikussá válni. Sorra dobtam ki őket a vagomból. Érted?
emlékszem, Romain Roland Dante drámája volt az első, amit kihajtottam, mert nem lehetett vele mit kezdeni. Nem volt érvényes. És egy maradt, az evangélium maradt velem, de az úgy maradt velem, mint egy kutya. A tengerparton járó kisgyerek mindig talál a kavicsok közt egyre, mely mindöröktől fogva az övé, és soha senki másé nem is lenne. Az elveszíthetetlen farkolásza, egész szíve a tenyerében lüktet, oly egyetlen egy szívében a kő. És vele ő is olyan egyedül. Nem szabadul már soha többé tőle. A víz lefordul és messze elhajítja. Hangot sem ad a néma szakítás. Egy egész tenger zúgja mégis vissza. Szép a világ. Mégis a legszebb az a világ, amit senki sem teremtett. Van, aki szült és szeretett. De te egyedül azért, mert vagyok. Egyedül vagyok, mire megjössz. Az egyetlen élő leszek. Csak tolpi hék az üres ólban, csak csillagok az ég helyett. A temetetlen árvaságban, mint téli szeméttelepen, a hulladék köz kapirgálva szemelgetem életem. Az lesz a tökéletes béke. Még szívemet se hallani. Mindenfelől a némaságnak extatikus torlaszai. A pőre örökké valóság. És a tiéd. Egyedül tiéd. Kezdettől fogva neked készült e nagyszerű egyszerűség. Mint tagolatlan kosárember, csak ül az idő, szótalan. Nincs karja, lába már a vágynak. Csak ziháló törzse van. Mindenem veszve, mire megjössz. Se házam nincs, se puha ágyam. Zavartalan heverhetünk majd a puszta elragadtatásban. Csak meg ne lopj, csak el ne pártolj. Ha gyenge vagy, végem van akkor. Ágyban, párnák közt, utcazajban, iszonyú lenne fölriadnom. Azt hiszem, hogy szeretlek. Lehúnyt szemmel sírok azon, hogy élsz. De láthatod, az istenek, a por, meg az idő mégis oly súlyos buckákat emelt közéd, közém, hogy olykor elfog a szeretett tériszonya és kicsinyes aggodalma. Ilyenkor ágyba bújva félek, mint a természet éjfél idején. Hangtalanul és jelzés nélkül. Azután újra hiszem, hogy összetartozunk. Hogy kezem kezedbe tettem. Rossz voltam, és te azt mondtad, jó vagyok. Csúf, de te gyönyörűnek találtál. Végighallgattad mindig, amit mondtam. Halandóból, így lettem halladat. A jövőről nem sokat tudok. De a végítéletet magam előtt látom. Az a nap, az az óra, mezítelenségünk felmagasztalása lesz. A sokaságban senki sem keresi egymást. Az atya, mint egy szálkát, visszaveszi a keresztet, és az angyalok, a mennyek állatai felütik a világ utolsó lapját. Akkor azt mondjuk, szeretlek.
azt mondjuk nagyon szeretlek. És a hirtelen támadt tülekedésben sírásunk még egyszer felszabadítja a tengert, mielőtt asztalhoz ülnénk. Fölött a polcon. Benézett még az ágy alá is. Volt elég idő számba venni, ami kimaradt. Kihűlt ebéd, mosókonyha, néhány pofon, vaskarikára kötött kéz, egy édes, édes ölelésre gondolt. És össze-vissza kaszabolta az úti pontjászt. Az ágy közös, a párna nem. Sötéten hátat fordítasz. Kisikló homlokodra a csillagöves éjszakát kezem hiába fordítasz. Nyakad köré ezüst pihék szelíd billéi gyűlnek. Bizalmasan belém tapadsz, nevetsz, vadul megütöm. Sugárzó párkányon futunk, elgáncsolom a lábad. Felugrasz és szemembe kapsz, sebezhetetlen állat. Elszűkül arcod, hátrabuksz, vadul zuhanni kezdesz. Az éjszaka trapézain repülsz tovább, emelkedsz a rebbenő való fölé. Kegyetlen néma torna. Még csak nem is kiállhatok. Követlek szívdobogva. Merészen ellököm magam, megkaplak, és ledoblak. Elterülünk hálóival a rengő csillagoknak. Most kényszerítlek, válaszolj! Mióta tart-e hajsza? Megalvad szememben az éj. Ki kezdte és akarta? Mi lesz velem? És mi lesz veled? Vigasztalan szerelem.
ülünk az ég korlátain, mint elítélt legyenek. Én megtehetném. És mégsem teszem. Csak tervezem, csak épp, hogy fölvetem. Játszom magammal, ennyi az egész. Siratni való inkább, mint merész. Bár néha félek. Hát, ha eltemet a torkon felől lélegzett. Mi most csak fölkérődző föltelem. Mi lesz, ha egyszer mégis megteszem? A házatok. Egy alvó éjszakán. Mi lenne, hogyha látok gyújtanám, hogy pusztulj ott, és veszenek veled, kiket szerettél. Együtt veszetek. Előbb örökben megnézném szobád. Elődögélében érték. Agyamba venném ágyad, merre van a képeket a fal mintáival, a lépcsőt, mely az ajtóig vezet, hogy tudjam, mi lesz veled s ellened. A tűzvész honnan támad, és hova szorít be majd a lázadó szoba, mert égni fogsz. Alant az udvaron a tátott szája síró fájdalom megnyílik érted. Nyelveklő torok. Hiába tépsz föl ajtót, ablakot. A túlsó járdán állok és falom, gyakjat növeszt a füst a tűzfalon, gyulladt csomóba gyűl és fölfakad vérző gubanc a szűk tető alatt. Mi engem ölt a forró gyötrelem, most végig, amik rajta voltam. Sötét lesz, behorpad némaság, akár az éj, és az arcom oda lenn. Így kellene. De nem lesz semmi sem. A poklokban is meglazult hitem, vigasztalódást a játék sem szerez, az éjszakának legmélyebb jelz. Hogy átkozottam, vedd minek veszed. Nem érdekelsz. Nem is szerettelek. Aludj nyugodtan. Így áll is egyéb. És ha értenéd is átkozottam, halottat. Véletlen volt, hogy csak
mondott át, hogy egymást újra láttuk, azóta nem található helyem se itt, se másutt. Megkérdem százszor is magam, halottan is tovább élsz, kihunytál, vagy csak fújdokolsz, mint folytott pince tűzvész. Miféle föld alatti harc, s vajon miféle vér ez? Mitől szememnek szöglete, ma hajnal óta véres? A zűrzavar csak egyre nő, a szenvedék egyetlen. Hittem, hogy eltemettelek, s talán te ölsz meg engem. Talán te ölsz meg engem. Én félek, nem tudom mi lesz, álmom újra fölvet, kívánlak mégis kapkodót, hányom fölét a földet. Számban érzem mocskait, egy leskelő pokolnak. Mit rejt előlem Istenem, mit őriz még a holnap? Kétféle tér. A mennyország szabad. A másikra lefele látunk, mint egy alaksori szobába. Mintha egy folyosóról kukucskálnánk lefele egy akarattal nyitva hagyott, felejtett alaksori szobának ajtajánál. Ott az történik, ami épp nekem kibírhatatlan. Talán nem egyéb. Kibontanak egy rongyos ládát. Lemérik hány kiló egy hattyú. Vagy ezerszeres ismétlésben olyasmiről beszélnek az egyetlen emberrel, akit szeretek, amiről se írni, se beszélni nem lehet. Nem szabad. Olykor veszünk egy régi cserepet és elhelyezzük a falon. Pedig csak egyedül vagyunk. Vagy egyszerűen a szemünk, mint két üres luk, kihűlt és kiégett. Mindenki táplálék a két, ahogy már ingva van. Adom, mint élő eledelt a világnak magam. Mert minden élő egyedül az elevenre éhes. Lehet a legjobb szeretőd, ha végül is összevérez. Csak hányódom, hát ágyomon. És belérezkedek, hogy kikkel is zabáltatom a szívverésemet. Miféle vájó ez az ágy, hogyha miféle vájó. És mi odalök, micsoda vágy, tündöklő tisztaságom. Szünetlen érkező szívem, hogy falja fel a horda. Eleven táplálék vagyok, dadogva és dobogva. Eleven étketek vagyok, születen és egészen. Emészítek föl életem, hogy ésétek megértsen. Mert aki végképp senkié, az mindenki falatja. Pusztíts hát, szörnyű szerelem, ölj meg! Ne hagyd magamra! Regényem címe, mert konokul regénynek nevezem magamban, ez lenne, hogy önéletrajzaim. Most ez egy 5 éves kislány önéletrajza, egy öreg filozófusé, saját magamé, egy fiatal prostituálté, egy apácájé, és ez mind én vagyok. Ilyen értelemben igyekszem meghaladni a pszichológiát és a történetet is. Ami össze, és kiderül, hogy ezek összeillenek, hogy ez mind én vagyok. A figyelmemnek az önéletrajza ez.
Nem az én önéletrajzom, hanem a figyelmemnek az önéletrajza. És a figyelmem önéletrajza az lényegesen szélesebb, mint az én saját magam önéletrajza. Azt merném mondani, hogy ez egy megkonstruálatlan Szent Lajos király hídja, ahol híd nélkül valamennyien eleve zuhanunk, és egy közös gravitáció súlyával. Én nem akarok egyéb lenni, mint tanúságtevő. És ahogy azt mondtam, hogy önéletrajzaim, ez kétségtelenül önéletrajzom egyik nagy fejezete. És a saját önéletrajzomé. De talán a valódi összefüggésünk szintjén, mert minden látszat ellenére, és minden önzőségünk és rohadtságunk ellenére menthetetlenül egyek vagyunk. A nagy drámák mélyén dübörögve vagy csendbe ott gurul, mint egy vasgolyó, hogy az, hogy egyek vagyunk. A hősök vívják a maguk párharcát, és a mélyben gurul ez a golyó. A nagy művekben. Többnyire csendben. Emlékszel még? Az arcokon. Emlékszel még az üres árok? Emlékszel még? Csorog alá. Emlékszel még a napon árok? A Párizs Zsurnált olvasott, tél van azóta. Tél éjjel. Megterítesz a közelemben, megágyazol a holdsütésben. Lélegzet nélkül vetkezel éjszakáján a puszta háznak. Inget, ruhád leengedett, mezítelen sírkő a hátad. Boldogtalan erejű kép. Van itt valaki? Éber álom, felelet nélkül átkelek a tükrök mélyén heverő szobákon. Ez hát az arcom. Ez az arc. A fény, a csönd, az ítélet csörömből. Ahogy az arcom, ez a kő repül felém a hófehér tükörből. És a lovasok. A lovasok. Bánt a homály, és sért a lámpa. Vékony sugárka víz csorog a mozdulatlan porcelánra. Csukott ajtókon zörgetek, sötét szobád akár az akna. A falakon hideg lobog, síráson mázolom a falra. Segítsetek hófötte háztetők, éjszaka van. Ragyogjon a mi árva, a semmi nap jön mielőtt megjelenne. Ragyogjatok hiába. A falnak támasztom a fejemet. Mindenfelől az irgalomnak maroknyi havát nyújtja felém. Egy halott város a halott. Szerettelek. Egy kiáltás, egy sóhaj, egy menekülő felhő elfutóban. És a lovasok zuhogó sűrű trabban megjönnek a csatokos kiradatba. Anya! Anya, ebben a sivatagban, miért hagytál itt ebben a sivatagban? Miért hagytál itt, hol mindenről kieknen is? Mindent mégis oly kíváncsian szemléltetek. Tudod, hány kísértés, a semmi és üresség, késdobáló, hány és hány fokra leskedik rám? Persze, a ruhák fodrát leeresztik. A kellmen megfakul, a fű beteríti az utakat, persze.
Persze, a feledés. Az elmúlás. De hol is hagytam el? Mégis élek. Mégis nehéz, Anna. Mégis nehéz. Leszünk
A hóba fagyba dermedt ország 4 éve nem látott napot. A korom sötét éjszakában fáznak az árvacsikok. Didergő tájak csontkeményen derengenek a hósütésben, és az éjszakai ég alatt sötéten világít hátszak. Ember csak néha-néha moccan, gyereknév csúszkál a habon, kóbor kutyák árnyék a súrlan, kering, megáll, továbbosul. Meggyújtják oda benne a gyertyát, reszket a gyenge világosság. Nagyokat pislogat a láng, sehogy sem látja a szobát. Öreg király a palotában, 1000-nyi ránc a homloka. Mécse mellett ül egymagában, hideg velem a trónszoba. Csak rá se érez illatára, belefagy kanala a tálba. Befagy a zsíros, fűszeres, aranyszegényű tyúkás. Pedig valaha, dőlt a napfény. Rég volt, igaz se volt talán, hogy itthon élt a palotában a szépséges király. A várfalat szapora repkény, melegen lette be a napfény, király leány, amikor végig sétált az udvaron. Gyönyörű volt a királylány, hosszú a haja lobogó, amerre ment, úszott utána örökös aranyfolyosó. Akadt is férője temértek, elébe mint oda se tértek, távol hazából érkezett poros cipőjű herceget. Aztán egy forró nyári délutánon, az árnyos kerti fák alatt pihentek épp a fáradt kérők, amikor hevers zajt hallanak. Beront a kert kaput kitárván, bezúg egy óriási sárkány, és kérői közt a zöld gyepen a királylány előterem. Vasveretű markába kapja, s már is szágul el vele, sokáig zúg villámló szárnya, mint távozó vihar szele. Éjfél borult akkor a földre, vesz-e a királylány önt. Elszállt vele, eltűnt a nap, hó felé az országot. Stán még most is éjszaka volna, örökös fagy, hó és sötét, ha arra nem veti sorsa Áron, a vándorló legény. Ez, hogy hallja a királynak búbánatát, okát bajának, cseppet se szomorkodjon tovább, visszaszerzi ő a leányt, azzal meg is a tengerpartra. Nézi Áron a nagy vizet, holmi kis palló azt mutatja, nem hajlik-e át a mély felett. És íme nem messze a homokban, argó óriásra bukkan, mint mozdulatlan kőhalom hever a puha homokon. E fiú éppen arra termett, hogy átvigyen a tengeren, s már rázza is, nógatja Áron, hogy kellene, hogy támadna fel. Akár a városháza torna oly árnyékot dob a havokra, míg ő haraggal homlokán az álmos óriás talpra áll, és odaüt, azaz csak üt nem, ahol a legény árt elép, mert akkorra már elkapja Áron, a földre is teremti rég. Majd szolgálatába fogadja, vinni által a túlsó partra, a mérhetetlen vízen át, mint paripája a huszár. Fölzúg a mély föl, csak a tenger az óriás térdeit veri, mély álmából, hogy fölzavarták a roppant szolga léptei. Ámulva egy sok furcsaságon, így ér a túlsó partra Áron. Álmodja csak nincs is talán, olyan különös ez a táj. Feneketlen gödörre lenne. Fonoz óriás egy kosarat. Sodor hozzá embernyi nádból, kötöz rá erős fonalat. Beül nyakig a kosárba, indul Áron az alvilágba. És épp, hogy elfogyna a fonál, földet ér íme a kosár. Ballaghat most már egymagában. Mérföldes itt a némaság. Magányosan sóga lépte a szótalan mezőkön át. Majd egy aranyerdőn által, részszínű lombok árnyékában vezet az útja, mikor feltűnik egy aranytorna. Aranytornya az aranyvárnak, ahol a királylány fogva. Mindenik szeglete a várnak, minden téglája színarany, arany a pincéje, padlása, ablakain az ablakráma, arany a rács az ablakon, hol a király leány fogor. Belül is csupa aranytermek, aranyfolyosok és szobák, siet Áron az aranyfolyosokon, a lángarany szobákon át, arany csigalépcső kopogva szalad fölfelé a toronyba, 4 éve ide zárva már rabként szép király. Rájön Áron a búsfogolyra. Ágyán ül az is sírdobán. Megáll a legény szeme rajta. Egy percre a szava is eláll.
majd előadja siegve, miért is jött vetődött erre, és már szöktetné is a leány, mikor zajt hall a kerten át. Féltékenyen a szárnyas sárkány sétájáról most ér haza. Vágtat a torony tetejébe, remeg belé a palota. De még föl se érhet lihegve, föl se az első emeletre, áll a lépcső tetején, derékot kapja a legény, megdönti, mint hatalmas sziklát, mintha fatörzse döntenek, inog a roppant sárkány törzse, a torony is inog vele. Reszketnek a picinke hangok torony tetejében a harangok, midőn a sárkány súlyosan a lenti mélységbe zuhan. Szabad az út, szabad hazáig! A dermet alvilágon át sietve menti hozza Áron karján a szép királyleány. És már szállnának is a kosárba, de szűkös nagyon a kosárka. Annyi annak a belseje, elébb a lány fér csak bele. Vigyázva húzza fel az óriás a kis kosárban, és midőn megpillantja a szép leányt, Áront dehogy segíti föl, akár a nap haja a lánynak. Gondolja, megtartja magának. Pusztuljon oda a legény Gödörországnak legfenekén. Bizony hiába topog Áron, szabadulást hiába vár, tüzesegével rásötétül lassan az alvilági táj, haragos felhők magasából meredeken csap le a zápor, mérkőzik a nehéz vihar zúgó erdő lombjaival. Lombok között szeretlen fészek. Hányódva rínak, inganak benne a kis fiókán, a pejhedző griffmadarak. Áron, hogy szél eső ne érje, a köpenyér borítja föléje. Fészek fölé köpenyér, ne fázzanak a kicsikék. No, de nem is marad el a hál, amikor megjön a nagy griffmadár. Készséggel tüstént felajánlja, segítő a fiú baján, üljön csak a hátára, nyugodtan hazaviszi ő akárhonnan. S már indul is, röpül vele a sárkány lyukor fölfele. Mint a szélvés szeli át a tengert, a mélység fölött biztosan suhan a szárnyas griff a fiúval. S már látni is a túlsó partot, karéban a hazai halmok, feltűnik az otthoni táj, földre lép akkor a madár. Mindenfelé jó szagú nyár van. Itthon a szép király leáll. Meghozta a napot magával, visszatért vele a nyár. Könnyeit mégis egyre ontja. Ma is fogoly, az óriás fogja. Ma is csak szótlan rabmadár a naphajú királyleány. De hogy híre, hogy Áron a város fele közeleg, szalad az óriás, szepegve pucol akár egy kisgyerek, szalad mezítlát szív szakadva, tolvaj zsiványidőn a gazda hazatalál fut így a házból, szökik az óriás a palotából. Király leány akkor sírva a legény vállára omol, szól a madár, azt mondja, nyár van, nyár a fákon, a pázsiton, hogy süt a nap, süt földön, égen, minden és mindenki szívében. S hogy nem is válnak el soha már Áron és a naphajó királyát. Már a falát is megszerette,
a kőművesek simogatását, de az ablak megállította. De az ablak megállította. Thank you.